Sziasztok, Edina vagyok, nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket itt a csatornámon. Volt ma rajtam egy olyan érzés, hogy azon túl, hogy üljek ide a kártyákhoz és tegyem föl az aktuális kérdéseket, hogy a nézőm által, az általatok szeretett személy elérkezett a végpontjához, gyakorlatilag nem tudja tovább tartani magát, és kapcsán én most nem erre voltam elsődlegesen kíváncsi, hogy akkor ez ténylegesen végbe mente nála, hanem azt a kérdést tettem föl, hogy milyennek lát titeket, mit gondol rólatok, mit érez irántatok, és kiesett a kardok 8-as, a főpapnő, az érmék 4-es, a botok 2-es és a szerencsekerék lapja. És a kardok 8-as lapja nekem most azt hozza, hogy az elmúlt időszakban, ez akár 1-2 év, több év is lehet, benne lehettél egy olyan kapcsolatba, vagy egy olyan munkahelyen, vagy egy olyan családi kötöttségbe, ami téged teljes mértékben kifordított önmagadból. És tudja rólad, hogy ezen a nagyon nehéz időszakon túl vagy, tehát, hogy ez a szemfedő, ez lehullott a saját szemedről, és meghoztad azokat a nagyon nehéz döntéseket, ami a gyógyulásodban és a fejlődésedben előre visz. A főpapnő, ugye ő egy nagyon misztikus ábrázolás a tarókártyában. Itt is a hölgy egy vízesés sziklák, nem is a sziklák fölött lebeg gyakorlatilag, és mint hogy az ő ruhájából érkezne a víz. Tehát, hogy ezt most azt mondatja nekem, vagy azt érzékelem belőle, hogy nagyon misztikusnak, nagyon mélynek, és nagyon teremtőnek lát téged. Az érmék 4-es központi főenergiába, ugye, hogy nagyon-nagyon ragaszkodsz, és kitartóan ragaszkodsz a saját elképzeléseidhez. Ráadásul ezek az elképzelések nem ilyen földtől elrugaszkodottak, tehát hogy abszolút reális értékrended van, és az ehhez kapcsolódó vágyaidat, céljaidat meg is valósítod, és nagyon légiesnek lát e tekintetből, pedig tudja, hogy egy nagyon-nagyon nehéz időszakon vagy túl. És a botok 2-es most nekem nem a hezitálós energiát hozza, hanem én most nagyon határozottnak látom, ahogy a hölgy ott fogja a 2 botot, tehát hogy te nagyon határozottan kijelölted az utadat, és erről nem vagy hajlandó letérni, és a középúton fogsz tovább menni, ami azt jelenti, hogy se nem választod a jobbot, se nem választod a balt, hanem egész egyszerűen magadat választod. Utolsó lapként a szerencsekerék esett ki, azzal, hogy te ilyen nagyon határozott döntéseket hoztál meg, és nagyon határozott lépéseket tettél magadért, azzal ő úgy látja, hogy te neked az életed egy nagyon szerencsés fordulatot vett, és ami most kiesett lap, az a diadalszekér, tehát hogy tényleg megfordult veled a világ. Valószínűleg, hogyha tényleg itt mondjuk munkahelyváltásról volt szó, vagy vállásról, vagy jogi kérdésekről, valószínűleg olyan dolgot tudtál zárni, ami után te fellélegezhetsz, végre önmagad lehetsz, nem vagy kötött helyzetben. És ő ezeket mind látja. Az igazság lapjával azt érzékelem, hogy végre eljött az az időszak, amikor
kiegyenlítődnek az energiák az életedben. Igen, a Botok hetessel, hát ugye ő egy nagyon, azon túl, hogy tüzes energia, nagyon harcias energia, tehát hogy itt azért nagyon, nagyon nagy erőfeszítések árán jutott el arra a szintre, ahol vagy. És végig azt érzem, azt hallom, hogy olyan szeretnék lenni, mint te. Igen, és ez az ördöglapja. Ez így be is ragadt neki, hogy így csodál téged, ami természetesen nagyon jó, hogy csodál téged, meg látja az értékedet, meg a képességeidet, de hogy már ez ugye egyfajta megrögzöttséggé vált számára. Az ördöglapja is ezt támasztja alá. Kérjük szépen még egy utolsó lapot ide. Botok 5-ös. Halál érmék 8-as. Tehát az ördög energiájával egy kicsit ugye toxikussá vált neki ez a bálványozása, mármint hogy téged bálványoz, és közben ezt fel is ismeri a Botok 5-össel, és egyfajta marcangolásban van, magával van konfliktusban, hogy de hát ezt azért ilyen fokon nem szabad, mert tehát, hogy a reális határokig is el lehet ismerni a másiknak a pozitív tulajdonságait. A halál és az érmék 8-assal úgy érzem, hogy nagyon-nagyon vágyódik a te energiádra, és erre kiesett a mágus. Tehát, hogyha a közeledben van, ő teljesen azt érzi, hogy kicserélődik, átrendeződik benne minden, olyan, mintha egy ilyen kincses doboz lennél, és hogyha ő ebben a kincses ládikában van, akkor ugye megszűnik neki a külvilág, csak ez a nagyon belső szépség van, amit a te energiád ad neki, és a Botok 10-essel, de nagyon összecikáznak itt most a gondolatok. A Botok 10-essel ezt az energiát, mikor megéli veled, vagy melletted, vagy megélte veled, vagy melletted, újra akarja lobbantani, de nagyon-nagyon nehéz neki ez az energia. Olyan energia ez, amit ő hosszú-hosszú évek óta nem tapasztalt meg, és mivel nagyon régóta nem volt benne része, ezért kifejezetten meghátrálásra készteti őt. A kejhekászával ugye nagyon őszinte érzésekkel, és a végén a mágus nagyon őszinte érzésekkel gondol rád, érzései vannak feléd. És nagyon-nagyon vágyna arra, hogy valahogy ezt a kapcsolódást, ezt az energiát, a te energiádnak újra részese lehessen. Nézzük azt meg, hogy teszel
bármilyen lépést ez iránt, az energia iránt. Igen, pont ez az érzés jött nekem, hogy nagyon vágyik erre az energiára, de hogy egy kicsit úgy csak úgy meg akarja kapni. Tehát, hogy ő neki ezért ne kelljen olyan nagyon sokat tenni, hanem csak úgy járjon neki, mert hát eddig is az volt, hogyha ő keresett téged, akkor te olyan pozitívan, szépen, kedvesen fogadtad, ott mindig ott voltál neki, és akkor, hogy most már ez az energia most miért nincs itt? Hiszen őt ez élteti. Igen, próbálna egyfajta egyensúlyt létrehozni itt a vágyai és a tettei között, viszont ez annyira megviseli őt, hogy itt az úriember a Kelyhek királyán ugye bort tölt magának, kicsit most az jön nekem, hogy ő neki lehet valamilyen függősége, akár konkrét alkoholfüggősége, és ugye ez egy esti kép, tehát hogy így az estéit ezzel lazítja le, az alkohollal lazíthatja le, mert olyan, mintha ő folyamatosan kapná a jeleket, az ilyen lökéseket az univerzumtól, hogy lépned kell, és mégis teljes két lábbal ellenáll, tehát megmakacsolja magát, és nem. Viszont a csillagkártyájával meg folyamatosan reménykedik. Tehát olyan, mintha tőled várná a lépést. Igen, és számodra ez a lépés egyébként nem egy ördögtől való dolog. Tehát, hogy te megtennéd ezt a lépést felé. Tehát, hogy te ebből fogalmazunk, hogy nem csinálsz kérdést, hogy most fölhívd őt telefonon, viszont azért nem hívod föl, tehát benned nem feltétlen az ego dolgozik, hogy miért nem hívod föl, hanem azért nem hívod föl, mert nem először játszátok már ezt a filmet újra és újra, és úgy vagy vele, hogy ahhoz, hogy itt változás álljon be kettőtök között, ahhoz ezt a lépést mindenképp neki kell megtennie, hiszen te most abban az állapotban vagy, hogy ha nem ő teszi meg ezt a lépést, akkor nem is hiszed el úgysem. Tehát, hogy ugye ez a tipikus, hogy ez egy dolog, hogy mond valaki valamit, vagy az egy dolog, hogy érzel valakiről valamit, vagy tudsz valakiről valamit. A másik meg az, amikor az a valaki tesz is. Tehát olyan dolgok, olyan tettei vannak, ami alátámasztja ezeket a megérzéseket, ezeket a gondolatokat, ezeket az ígéreteket. Tehát, hogy te nem azért nem vagy hajlandó felvenni vele a kapcsolatot, mert dacoskodsz. Igazából, ahogy nézem, te benned, és megint itt a mágus, ahogy ki akarom mondani, te benned már nincsen semmi olyan, hogy ami miatt te itt most egójátszmát csinálnál. De te úgy vagy vele, hogy te tudod távolról is szeretni őt, megtanultad, és bármennyire is rossz ezt így felismerni és kimondani, de ő megtanítatta veled, hogy hogyan kell távolról szeretni, hiszen nem közelített feléd. És te igenis ezt megtanultad, rendben, úgy vagy most már bennem, nagyon mély fájdalmak árán hozzáteszem, megtanultad ezt a távolban lévő szeretetet, vagy távolról szeretlek téged állapotot, és pont emiatt, mert szeretni szereted, ha arról van szó, hogy
Tehát, hogyha arról van szó, hogy lépni kell, te, neked már nem, tehát mondom, ez már, neked már teljesen jól működő dolog, tehát már tehát benned nincsenek ilyen kérdések, hogy jaj, mit fog szólni. Te bármikor, most ebben a pillanatban föl tudnád őt hívni, és el tudnád neki úgy mondani az érzéseidet, hogy nincs benned az a kérdés, hogy Úristen mit szólt hozzá, Úristen mit fog reagálni. És mivel ez jön, én azt gondolom, hogy talán ez egyfajta megoldás is lenne kettőtök között, illetve nem is kettőtök között lenne megoldás, hanem az benned esetleges felmerült kérdésekre adna választ, hogyha te elmondanád neki, hogy figyelj, én nagyon szeretlek, nem tudok tehát az érzéseimet nem tudom befolyásolni, ez így fog maradni, ha a te viselkedésed, vagy a te reakcióid nem változnak, akkor ugye ez egyértelmű, hogy közöttünk nem működik a dolog. Ha tudsz ezen változtatni, akkor próbáljunk meg együtt tovább menni, és biztos, hogy erre lesz neki egy olyan reakció, hogy jó, de akkor, hogyha nekem változnom kell, akkor neked is változni kell. Tehát nyilván te sem, tehát a nézőm sem hibátlan. Csak úgy érzem, hogy hát ő a lehető legbutább reakciót választotta a te igényeidre. Tehát olyan, mintha ugye volt köztetek kapcsolat, találkoztatok többször, nem tudom, heti rendszerességgel, és ugye amikor az ember szereti a másikat, akkor vágyik a társaságára. Tehát ugye ez nem tudja azt mondani, hogy akkor jó, szeretlek, de akkor soha többet ne találkozzunk. Tehát, hogy ez így tök evidens, hogy akkor mi egy párt alkossunk, volt ez te benned, viszont ugye ő meg meghátrált ugye a saját érzéseitől, és kilépett ebből a kapcsolatból inkább, és erre meg te azt mondtad, hogy jó, figyelj, ez a viselkedés, tehát nem is kilépett, hanem ilyen szőrén-szálán eltűnt. És ez az a szint, amire viszont te azt mondod, hogy nem már, kérlek szépen. Tehát, hogy ez azért, mert nem az a gond, hogyha mondunk valamit, és esetleg az úgy sikerül, hogy a másikat megbántaná, tehát nem az a gond, hogy ezt visszajelzi, hogy figyelj, ez most nekem nagyon nem esett jól, akár, mit tudom én, másnap mondja csak, hanem is aznap, és lehet erről egy kicsit, nem tudom, vitába is állni, hogy ki mit gondolt, de ugye ehhez neki nyitottnak kellene lennie. Ő nem, hogy nyitott nem volt, hanem ilyen nagyon buta reakciót választott, és azt mondta, hogy jó, hát akkor te most megint az orromra koppintottál, és akkor én inkább visszavonulok, és így eltűnt. Szőrén-szálán eltűnt. Jó, nézzük meg, hogy változott-e benne ez a fajta hozzáállás. Ez a fajta, nem tudom, nem hozzáállás, tehát hogy ezeket a reakcióit észrevette, változik-e benne, hogy ez ilyen gyerekes viselkedés, tehát hogy már nem vagytok tinédzserek, meg tudjátok beszélni, hogyha arról van szó, tehát hogy így te teljesen értetlenül állsz itt az egész előtt. Érmék 4-es, erő, botok 9-es, érmék 9-es. Nagyon sok érmék, érmék apródja. Nagyon sok érmé, hát a 5 kártyából 4 érme, tehát hogy
bocsánat, 5 kártyából 3 érme, botok 9-es és az erő. És megint ugye az érmék 9-esével. Igen, tehát, hogy nagyon-nagyon becsüli ezt az értéket, és látja, hogy hol rontotta el az erő lapjával és a botok 9-esével. Most már tudja, hogy ő maga húzta föl azt a kerítést, igazából nem te mondtál, vagy nem a te mondani valód volt a valós probléma, vagy a valós fájdalom, hanem hogy ő maga zárta egy kerítés mögé magát. Ördög, Kejhek 9-es, ez most pont azt mutatja ez a két lap nekem, hogy ő felszabadítja magát ezekből a toxikus gondolatokból, és megérkezik egy Kejhek királya energiába, amikor már ki tudja, ki meri fejezni az érzéseit. Legalábbis megmeri élni az érzéseit. Igen, itt is van az ünnepkártyája, a botok 4-essel, Kejhek királynője, botok 6-os, érmék 8-as. A Kejhek királya mellé itt van párba a Kejhek királynője, tehát hogy ti abszolút érzelmileg és lelkileg is, tehát nagyon-nagyon összepasszoló páros vagytok. És nagyon-nagyon szeretné ezt a dolgot, de még mindig azt érzem, hogy annyira magasztal téged, hogy picit úgy ugye nem látja a fától az erdőt, tehát hogy ez tényleg nagyon szép dolog, valahogy így a közös múltatok is folyamatosan bekúszik neki, ugye az is egy megtartó energia, hogyha folyamatos nosztalgiázásban van, tehát egy megakasztó energia. És újra a halál, tehát igen, ez az újjászületés lapja, és utána a főpap, tehát olyan, mintha kezdenénk előről, a főpapnő volt itt, bocsánat. Tehát, de így érzetre olyan, de megnézzétek a színvilágokat is, hogy mennyire harmóniában vannak. Tehát olyan, mintha előről kezdeném ezt az olvasást, tehát hogy ő megérkezik ebbe a felismerésbe, az irántad való vágy beismerésébe, megéli most már az érzelmeket, és akkor most kérdés, hogy elindul-e. A napkártyája és az érmék 3-as. Ő ki akart? Érmék 10-es. Nagyon szép lapok. Ugye a nap kártyája a legpozitívabb lap a tarókártyában. Abszolút megindul. Hogy fogalmazzam ezt? Tehát, hogy az eszközöket keresi, az biztos, nem, tehát nyilván tehát, hogy hogyan kezdjen ebbe bele. Mit mondjon? Egyrészt ugye, hogy miért tűnt el. Másrészt, hogy miért tűnt el ilyen sok ideje. Ez alatt, a sok idő alatt miért nem jelentkezett semmilyen fokon. Próbál egy fajta burkot maga köré vonni, egy fajta védőburkot, hogy nagyon-nagyon fél, hogy így rá fog spirítani, pedig az érmék 10-es, érmék 3-as ugye közös munka, az érmék 10-es abszolút ugye a beérett család, idyll, ott vannak a gyerekek, a kutya, a
férfinő páros, tehát hogy igen, tehát hogy ez nagyon-nagyon megért benne egy Kejhek hatos, tehát nosztalgiában van. Nagyon szép, tehát ő is nagyon sokat fejlődött, de még nincs azon a magabiztos szinten, ahol te vagy. És nyilván valljuk be, a férfiaknak ez a része, ez így nagyon nehéz. Nagyon-nagyon okosnak lát, és tudja, hogyha botok apródja, ha megindul feléd, akkor kardok 8-as visszadobja magát illúzióba. Ez így nagyon nehéz, hogy de ez az energia van rajtam tényleg, hogy egyik pillanatban már ölel téged, a másik pillanatban visszahúzza magát. Na nézzünk egy következő paklit. Szóval nézzünk egy következő paklit, vagyis kérdezzük meg a következő paklit, hogy akkor most már azt gondolom elég paklit bevetettem. Hogy mondjon valamit, elindul-e. És a remete esik ki. Hát a remete az nem egy elindulós energia. Kérnék szépen még lapokat. Botok 2-es, Kejhek 4-es, álmodozik, vágyakozik, érmék 5-ös, segítséget kér. Vajon tőled kéri ezt a segítséget? A nézőnktől várja ezt a fajta segítséget. És ha igen, akkor mit szeretne? Igazságosság, hát igen. Szóval igen, a nézőm tőled várja a segítséget, azt mondom, hogy saját belőd meglátásod szerint döntsd el, hogy te megkeresed-e. Ha megkeresed, akkor ugye ez már egyfajta segítség a számára. Ha nem te keresnéd, hanem ő keres meg téged, akkor egy nagyon határozott kommunikációt próbálj vele véghez vinni. Nem érzelemmentes, tehát hogy tehát ő nagyon ilyen instabil állapotban van. Tehát, hogyha fölveszi veled a kapcsolatot, akkor ezt az instabilitást kvázi ne engedd meg neki. Tehát legyen egy határozott gondolatmeneted, nyugodtan elmondhatod szerintem, de tudja saját belátásod szerint, hogy neked milyen érzéseid vannak felé, még így is, hogy nincs közöttetek per pillanat semmi. És tudja, ugye itt van az érmék királynője, az erő, tudja jól, hogy amiket te el fogsz neki mondani, azt te ténylegesen úgy gondolod, és nem játékszerként használod, és nem manipulációra használod. Igen, uralkodónő, Kejhek lovagja, és a mágus. Fél attól, hogy te befolyásolod őt. Te visszaélsz az érzéseivel. És ki is esik a kardok 3-as. Volt köztetek ilyen jellegű, hogy te becsaptad őt? Vagy ez a múltja? Kardok királyához kiesett a kardok királynője, tehát mind a ketten tudtok azért éllel beszélni.
Botok 6-os, tessék, megérkezik a végére az energia, már épp őszintén megmondom, kezdtem feladni ezt a hezitálást. A Botok 6-os az nagyon egy ilyen diadalittas, tüzes energia, érmékálsz a Botok királynője. Én azt mondom, hogy azt a lovat most épp megüli, és irányba szeretné tenni, érmék 10-es. Irányba szeretné állítani, és meg akar indulni. És a hold. Tisztállátás. Uralkodó ördög, Botok 8-as. A hold az nem a tisztállátás, tehát pont, hogy a tisztállátás hiánya, tehát hogy ugye megint behintáztatja magát. Botok 8-as, ő egy nagyon gyorsító lap, az biztos. Uralkodó, itt ugye a maszkok lehullanak, és az ördög, hát az irántad érzett vágyai, a testi vágyai azok biztos, hogy toxikusak. Az érzései abszolút őszinték, de hogy testileg egyszerűen megőrül, érted? Kardok lovagja. Jó, tehát az biztos, hogy a kis paripáját elővette, letisztogatta, megbeszélgette vele, hogy akkor most mi elmegyünk a szeretetnőért, gyere barátom, és itt a világlapja, és ezzel fogom zárni, Kelyhek 3-as. Tehát, hogy elmegyünk a nőért, az álmaink, vágyaink nőért, és egy életem, egy halálom, elhozzuk a sárkány karmai közül. Rögtön visszacsatolnék, hogy erre a lóra egyelőre csak felülni készül. Mindenképpen akar indulni, de még nem ül rajta konkrétan. Most még csak tisztogatja, abrakoltatja. És közben így mondogatja magát, tényleg ezt látom, vagy ezt érzékelem, hogy így jár kell a, nem tudom, lakásába, otthonába, és akkor igen, és akkor most elindulok, és ezt fogom, nem tudom, ezt a ruhát fogom fölvenni, mert tudom, hogy ezt szereti rajtam, és azt fogom neki mondani, és ezt így mondogatja magába, felvázolja, hogy lejátsza magába, hogy fog történni, hogy amikor te ajtót nyitsz neki, mennyire fogsz mosolyogni, és imádja a mosolyodat. Kedves energia nagyon. Kardokatos az is egy elindulással, tehát hogy egy utazás, költözés, tehát igen. Igen. Kifejezetten benne él az indulás. Jó. Torony momentum. Igen, ezzel az elindulással azért ő nagyon nagy határokat fog, vagy nem határokat fog lépni, hanem a komfortzónájából fog kilépni, ami ugye neki azért elég nagy fájdalommal jár, tehát hogy ezt meg azért becsüljétek benne, mert lehet, hogy te nézőként azt gondolod, vagy azt érzed, hogy ugyan miért nem tudja ezt meglépni, mert tényleg nem fogom leharapni a fejét, csak hogy ezt te tudod magadról, ő viszont ugye ebben nagyon ingoványos energiában van, egyik pillanatban csak a szeretet, csak az imádat, és megindulok feléd, másik pillanatban lebeszéli magát rólad, tehát hogy azt ugye mindig vegyük figyelembe, hogy te nem ő vagy, ő nem te, és ő nem tud olyan egyszerűen, tehát pont ezt csodálja ugye benned, ezt mondták a korábbi lapok, hogy ezt csodálja benned, hogy te megérzed, meglátod a jót, és elindulsz annak az irányába. Na most ugye erre nem minden ember képes. Tehát, és ezt nem szabad
negatívként fölfogni, hogy jaj, mert te erre sem vagy képes. Ha gyakorlatilag erre sem képes, akkor inkább azt kell elfogadnod, hogy akkor nektek most per pillanat nem közös az utatok, a jövőben még lehet közös az utatok, de akkor ő még nincs azon az energiaszinten ezek szerint, amivel elé tud állni, amivel hozzá tud kapcsolódni, amivel ő is tud emelni, és nem csak te tudod emelni őt. Tehát, hogy ezek fontos dolgok, hogy várjuk persze, és miért nem teszi meg, azért, mert ő neki nem ugyanaz a berendezkedése, mint neked. Nagyon szeretné, mondom, tehát, hogy ez a rengeteg érmelap, ami kiesett, meg a rengeteg kardlap a kommunikációra, tehát nagyon-nagyon szeretné, hogy ő olyan legyen, abszolút látja, mondom, ezt a misztikus oldaladat is, úgyhogy csak hát ő még nem tart ott. Valószínűleg te is, ugye, ami a legelején jött ki az első sor lapjaiba, ugye te is egy őrületes harcon mentél keresztül az elmúlt megelőző akár 1-2 évedbe, és ennek köszönhetően nyílt föl a szemed, és lettél ennyire határozott, hogy kiállsz a saját elképzeléseid magad, ami nagyon jó, nagyon becsülendő, és azt mondom, hogy erre is fordíts nagyon sok figyelmet, energiát, hogy magadat becsüld meg. Tudom, hogy most az jön, igen, hogy te azt érzed magadba, hogy mivel te már kvázi megérkeztél a jó energiádba, akkor lépjünk tovább, és akkor alkossunk egy párt. Igen, ám csak ahhoz ugye őnek is meg kell érkeznie ebbe az energiába. Mert hogyha nem érkezik meg ebbe az energiába, akkor ő hozzád képest egy alacsonyabb rezgés, lehúzó energia, azt meg te már a jelen állapotodban nem fogod megengedni. Tehát akkor megint ez a csiki-csuki állapot van, hogy fú, nagyon vágytam rá, nagyon szeretném, itt van, de hogy még mindig nem az, amit szeretnék. Jó, tehát hogy így magadat is tessék szépen ezzel az erővel, ezzel az energiával, ezzel az értékrenddel megszeretgetni, értékelni magadat, és amikor ő érkezik, akkor reményeink szerint rá is hatással lesz a benned lévő változás, és akkor egy erősebb, határozottabb energiával tud ő is megérkezni, mert azért ugye mindannyian nőként a férfitől egy határozottságot várunk, közös munkát, közös utat, de határozottságot, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy azt vágyod, hogy stabil, határozott energiával érkezzen meg kell hagyni neki az útját, hogy ezt megfejlődje magába, de ahogy a végén mondtam, a lovacska már előállt. Ez jó, és engem nagyon megmosolyogtat, és most mind a 2 fülem bedugult. Tehát nagyon megmosolyogtat így a végére ez a kis mesés szösszenet. Jó érzés. Valószínűleg te nagyon szerethetted, ahogy ő becéz téged. A becézés nem csak a becenévre értendő, hanem a simogatásra és a puszikra, a bármire. Jó, ezt az energiát egy kicsit most itt elengedem. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek ezt a videómat. Azt gondolom, hogy sokkal pozitívabb, mint a korábbiak, úgyhogy bízunk tényleg a pozitív fejlődésbe. Várlak titeket egy következő energiaolvasásba. Fontos, ne felejtsétek el, hogy kollektív energiaolvasásnak nem fog mindig mindent kivel rezonálni, minden elhangzott mondat. Azt vedd ki belőle magadnak, ami tényleg veled rezonált. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, várlak titeket egy következő energiaolvasásba is. Mindent szépet és szép napokat kívánok nektek, sziasztok!